következő történet 18 éve kezdődött, amikor egy szigetvári fiatalember a semmiből talkshow-kat kezdett gyártani. A sztárinterjúkból a mai napig megszakítás nélkül közel 700 epizód készült, és bár a nagykereskedelmi csatornák elkerülték a produkciót, mégis a teljes hazai zenei elit tisztelgett a showman előtt. Én hadd beszéljek! Bocskor Gábor! Azt mondta Gábor, hogy te annyira nem vagy tévéképernyőre való, kopasz vagy elállófülű, téged biztos megszeretnek. Köszöntöm a kedves nézőket, és most lefényképezkedünk, hogy mindörökre meglegyünk. Nagyon sokfajta képviselője a közérdeklődésre okot adható embereknek eljött, hogy megpaskolják a kopasz fejemet. Ez önmagában egy iszonyatosan nagy eredmény a mai világban, hogy egy műsor 18 évet meg tud élni, ez példátlan szinte. És nagyon-nagyon szeretem Attilát is, és nagyon szeretem a műsorát is. Én személy szerint nagyon szeretem őt, úgyhogy nagyon elfogultan tudok róla beszélni. Örülök, hogy felnőtt a fiú, és hogy 18 éves lett a maga a műsor. Szeret így mélyen beszélgetni a Bencei. Tényleg ki tudjuk beszélgetni a dolgokat. Azok az emberek, akik eljöttek hozzánk, azok az emberek nekem barátaimmá váltak. Ez nem csak tévéműsor. Akkor ez barátságá válhat, mert a kérdéseidből is kiderülhet az, hogy te milyen ember vagy. Nézzük oda! Igen, oda nézzük!